És akkor elkészül a olcsó WC papíros cigink. Átadom az asszisztensnek. Na, fogjad, látják, ez itt WC papír. Ez 2 darab WC papír, ide le. Ezt, látják? Hogy a szép osa, fiam? Maradj már, muter. Na, itt összehajtjuk így. A dohány helyett WC papír. Na, össze van hajtva. Ide beletömjük. Pont rámérjük, ezt itt lecsippentjük. Így. Rá a hüvelyt. Így. Megtöltjük. És kész a cigi. Végét így besodorjuk. Vagy mi? Maradj már. Ezt így benyomjuk, nem veszed el. És így senki nem mondja meg, hogy ez cigi. És akkor most jöhet az emberi szivatás. Mehet. Szívd el ezt a jó kis cigit, utána mutatom a Metint. Mi van? Mutatom a Metint. Te hülye vagy? Mit csinálsz? Márba simálkodsz. Szívjad már! Na! Mi van benne, vagy nem? Az életem esküszöm, hogy dohány! Nem azzal akad, nem szivatlak! A Metin! Befúrod ezt a szagolni. Fújra szaga van? Miért? Mit raktál? Mi? Szagold meg! Csak papír, igen. Szedd szét és nézd meg! De itt a fény előtt! Itt a fény előtt! Papír van benne, gecó, Ha vedd ki! Csúri gyerek, a WC papírt szívja! Mivel nem telik dohányra! Na mondd azt, hogy köcsög vagyok, adok egy rendeset! Ez tényleg az, esküszöm. Szagold meg! Nem kell, érzem, nem kell. Nézd! Á! Ez rendes, esküszöm. Szedd szét, nézd meg! De légkössel játszottad? Mi? Nem.